Köszöntök mindenkit, ez itt a One More Game, és visszatérünk, hölgyeim és uraim, ahhoz a játékhoz, ami gyakorlatilag a csatorna létrejöttét eredményezte, ami nem más, mint a Rimbird Royalty DLC-vel fogjuk tolni, és rácok, lányok, egy új szériát készülök kezdeni, és ezzel kapcsolatban a mai részben mindent el fogok mondani, és a játékot is láthatjuk. Először is talán, ami az egyik legfontosabb minden egyes Rimbird szériánál, a modoknak a bemutatása, óriási lesz a sort, ugyanis a modoknál egyetlen egy dolgot készülök használni, a Rimpedia-t. A Rimpedia gyakorlatilag Rimworld-ben található Wikipedia, ami tartalmazza a játékban található minden egyes olyan komponenst, amire kiterjed a saját tudása, az 1.2-es verzióval is kompatibilis. Ezen kívül van egy modkezelő, Huxley, és ennyit fogok használni. El fogom mondani, hogy miért csak ennyit. Azt mondtam korábban, hogy lehet, hogy többet fogok használni, de a lehetből nem lett gyakorlatilag semmi. Úgyhogy új kolóniát fogunk kezdeni. És szépen sorba. Az új kolóniánál gyakorlatilag vannak lehetőségek, hogy miket tudunk választani. Én ezekkel nem kívánok élni. Én a 4 standard közül fogok választani. Hajótörött, elveszett törzs, egy gazdag felfedezés, mesztelen brutalitás. És úgy gondolom, hogy a mesztelen brutalitás az, ami a legnagyobb kihívást adja a játékba. És ezzel fogjuk tovább vinni, ezzel fogjuk ezt a történetet elkezdeni felgöngyölíteni. Az én véleményem az, hogy az előző három, az különböző okok miatt sokkal könnyebb, mint a mesztelen brutalitás, ezért is választom ezt. A történetünk mesélői nem lesz más, mint Vad Vladimir, vagy Random Randy, ahogy én hívom, és az extrém nehézséget fogom választani, azért mert egy ideje körülbelül ezen a szinten mozogtunk minden egyes alkalommal, illetve a custom lesz még, ami érdekes lesz. Nem tudom, hogy az extreme, hogyha nehezet beállítom is a custom-öt. Didrill in section, 100%, 60%. Gondolom itt lehet állítani, hogy mi milyen legyen, mi milyen nehézség. És nem volt tesztelve még az én részemről az, hogy milyen játék stílusra játszunk. Úgyhogy én az extrémet fogom választani. Ezzel beleegyezek abba, srácok, lányok, hogy a kolonistáim instant meghalhatnak. Az egyik legidegesítőbb dolog a Rimworld játékban az, amikor egy csatába a kolonistáidat egyetlen egy lövésből megölik. Én ezt nem szeretem, én ezt most be fogom vállalni. A customben nem szeretnék túl sok mindent állígatni, egyébként lehet, hogy elég lenni csak 500%-osra húzni a veszély szintet. De hogyha lehúznám mondjuk a Colonist Instant Killt, akkor már nem a legnehezebb fokozaton játszanánk. Úgyhogy marad az extrém. Illetve a valós halál, és vállaljuk azt, hogy ez a küldetés, ez a feladat, ez a történet, ami most ránk vár, az tart addig, ameddig tart. És tanulunk majd a hibáimból, táplálkozunk majd a tapasztalataimból. Következő. Véletlenszerű alapkorot fogok használni, nem fogok semmilyen térképet konkrétan betölteni vagy beállítani. Hegy! Pontosan elegendő lesz, és a világot betöltjük, gyakorlatilag látszódik. Harmony is itt van? Azt, mint hogyha nem láttam volna. Ez szerintem nem fogja befolyásolni a mostani történetünket. És gondolkoztam, hogy milyen területen játszunk, milyen területen menjünk neki ezeknek a nehézségeknek, és arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha a szavannát választanánk így első nekifutásra. És szerintem nem is lesz rossz ez a koncepció. Itt van egy város, amit használhatunk a szavanna mellett, és megpróbálok valami olyan területet kiválasztani, ahol nincs annyira brutális átlaghőmérséklet. 29-34. Elég északi a kontinens, amit kaptunk. Tehát az egyenlítőit, trópusi erdő, maximum 36 fok, átlaghőmérséklet 31 fok, eléggé meleg lesz. És valahol itt szeretnék hegyek, nagy dombok, vagy pedig járhatatlan. Én nagy dombokat fogok választani, azért is, hogy a térkép egyik oldala ne legyen járhatatlan, tehát többféleképpen kelljen megoldani a ránk váró nehézségeket. Az átlag hőmérséklet 23 fok, 20 fok minimum és 27 maximum, eléggé kicsi az ingadozása. 1736 mm-nyi eső esik úgy évente. Az átlagos megbetegedési gyakoriság 0,9 évente. Ez mondjuk 100 koronistára nem olyan vészes. Gyűjtegetés agave az, amire lehetőségünk van, amit tudunk gyűjtögetni. És kicsit északabbra megyünk, megnézem, hogy van-e valami egyéb. És itt meg már bogyók. A sivatagban szintén. Úgyhogy megyünk a szavannán, és mondjuk ezt a nagy dombot. Ezt a területet fogjuk kiválasztani,
a térkép eme pontján, itt a várostól nem messze, azért is, mert itt mindenféleképpen szeretnék kereskedni. Igen, itt majd itt szépen körbe megyünk, vagy akár itt átvágunk, hogy eléggé közel legyen. A kereskedelemnek eléggé nagy hangsúlya lesz a mostani játékunkba. Vagy pedig átmenjünk a másik oldalra. Na hát akár itt is. Nagy dombok, mind a két település, az eléggé közel vagyok. Gyakorlatilag három település van körülöttem, illetve hogy kicsit nyugatra megyek, akkor még mindig vannak olyan dolgok, amiket tudok használni, és az utat is könnyebben fogom, úgyhogy ezt a nagy dombságot fogom kihasználni, így annak érdekében, hogy át tudjuk menni A-ból B-be. 24,9 fok az átlag hőmérséklet, ez viszont hidegebb. És lehet, hogy inkább ezt kellene megkockáztatni és több időt szánni, mert ez itt nagyon-nagyon meleg. Úgyhogy ez a terület lesz. Itt az út, jobban mondva folyó mentén, folyó mellett kettő kockába, úgyhogy menjünk a következőre. Az lett volna a következő pont, hogy úgy fogom választani az illetőt, akit egyből kapok, hogy képes legyen harcolni. Mert hogyha az első emberünket harcképtelen emberként válasszuk, az óriási hátránnyal indít, ugyanis nem biztos, hogy lesz annyi növényzet, amennyi kell a túléléshez, illetve jó lenne valamilyen törzsi ruházatot létrehozni már az első szakaszába így a játéknak, ezért én azt mondom, hogy rákattintok egyszer a véletlenszerűre. És nem kaptam meg a legjobb illetőt, a legjobb embert, viszont itt van Walter Fox, aki le fog szállni erre a területre, annak érdekében, hogy a király nevében meghódítsa ezt a zónát, és hogy a kolóniájának egy új, sokkal keményebb és sokkal stabilabb alapot kapjon, szimplán azért, mert egyszerűen mesztelenül ide lett küldve, hogy bebizonyítsa talpra esettségét és hűségét az uralkodó irányába. Úgyhogy hölgyeim és uraim, több hátrahagyott koronistánk is van, egy MI programozó, egy örömcsip készítő, egy empata, egy elmebeteg, szupervilági tiszt, aszkétapap és macskapásztor. Walter viszont ő egy tudós. Mindenre alkalmas revolverhős, ami azt jelenti, hogy csökken a célzási idejű és csökken a pontossága is. Tehát nem ő lesz a vadászunk. Kicsikét pessimista, de csinos. Úgyhogy ha nem érzi túlságosan jól magát, kudarcot, él meg valamilyen feladatba, akkor azt egy kis tükör előtt való nézegetéstől talán így sikerül el is mulasztani. Bányászatra nem igazán alkalmas, fogalmatlan, úgy tudjuk kifejezni, építészetre szintúgy, úgyhogy nem fogunk monumentális dolgokat felépíteni, de a szellemi munka ígéretes, és a játék első szakaszában ezen technológiai szinten azért eléggé kulcsfontosságú, hogyha tudunk valamit kutatni. Úgyhogy neki is megyünk, srácok, lányok! Rimworld Royalty, a király nevében széria első epizódja. Mesztelen brutalitás elkezdődik. Rutin műtétnek kellett volna lennie. Csupán egy órácska altatás. Az itt teljesen biztonságos. Erre egy mentőkapszulában ébredsz, épp egy távoli bolygó légkörébe zuhanva. Egy csimpatapintású, misztikus ragacson kívül, ami a testele borítja, nincs nálad semmi. Felkészületlenül, ellátmányt és szerszámok nélkül. Túléled? Ez egy fantasztikus kérdés. Lássuk, hogy mi is áll rendelkezésünkbe ezen a világon. 10 fok van odakint, ami eléggé sovány, és egyetlen egy fémsalag darab, ami így az érkezésünknél itt maradt. Lássuk a térképet. Jobb oldalról némi akadály zárja, északról aránylag tűrhető fal, és gazellák egy nagy csoportja. Bumpatkány, emu, ami található. Elég sok agave van itt, ami remek tápanyagforrás lesz a korai szakaszba. Itt van egy jól lebontható zóna, amit át is tudunk építeni. Az mindenféleképpen jó kezdeti terület. Délen is vannak dolgok, amiktől meg tudunk szabadulni. És itt van az animafa. Ez az animafa ad majd lehetőséget, hogy kicsit úgy a misztikumba elkalózoljunk, és teljesen új oldalát tudjam megmutatni a Rimworldnek, ami számomra is egy nagyszerű tapasztalatszerzés lesz. Mi az, ami még fix információ? Itt van egy, és hol a másik gejzír? Ott a másik gejzír, 1, 2, 3, 4, ezen az oldalon van a legtöbb gejzír, tehát lehet, hogy célszerű lenne valahova ide felépíteni a bázisunkat, és az aránylag védettebbnek is tűnik.
De nem hiszem, hogy Walter lesz, aki először ezt meg fogja tenni, majd valami építészebb illetőt fogunk választani. Az akadály, amit elzárja keletet a nyugattól, az nem valami túlságosan hatalmas. Itt van egy sárkányfa, ez is elég érdekes. Itt pedig több. Itt van még egy gejzír, és nyugaton pedig semmi látványos dolog nincs. Növénytermesztésre tudjuk használni ezt a földet, illetve a sódert is alapvetően. Hogyha le akarunk rakni körzeteket, akkor itt látjuk, hogy mekkora terület az, ami növénytermesztésre alkalmas, és mindenféleképpen ki kell majd használnunk a lehető legnagyobbat, hogyha mondjuk szeretnénk profitot termelni, vagy életben szeretnénk tartani a kolóniát. Viszont a sivatagos részre tudunk építkezni, ami megint csak egy pozitívum. Azért is gondolom, hogy centralizáltan célszerűbb építkezni, mert sokkal nagyobb időnk, sokkal több időnk van, idézőjebb bezárva, felkészülni az ellenségnek a támadására, hogyha a peremről érkezik. Visszahívni a kolonistáinkat, vagy éppen a földműveseinket. Ez mindig szituációs lesz. Nem a legjobb térkép, nem vagyok lenyűgözve, az az igazság, de muszáj valahogy életben maradnunk, úgyhogy Waltert mindenféleképpen muszáj elkezdenünk úgy terelgetni, hogy működjön a mostani életben maradás. Málna bokrok állnak rendelkezésünkre, és az első dolog az, hogy a parancsoknál a betakarítás gombra kattintva megnézem, mit tudunk betakarítani. Azt mondja, hogy 3 málna bokor és néhány agave, az agavét nem bántom tovább, inkább csak a málna bokrot, és Walternél a beosztásoknál mindenre képes technikailag. Kevés az ágy és fegyvertelen a vadász. Ezzel tisztában vagyunk. És hogyha az építészetet megnézzük, drape. Decoration sheeting hanging from a vertical wooden frame for royalty rooms. Okay. Van egy parázstartónk, ami meleget csinál. Grand Meditation Throne. Igen, Meditation Throne. Az ott is sikertelen volt? Úgy látom, hogy az ott is sikertelen volt. Lássuk a következő. Oh! Nagyszerű! 5 darab bogyó. Fantasztikus. Innen indulunk, srácok, lányok, hogy örülünk 5 darab bogyónak. Építmények, oszlop az van. Tudunk nagyon-nagyon sok mindent, ami nagyon jó, és a lehető leggyorsabban el kell érnünk majd az egyszerű laborasztalt. És azt nézem meg, hogy van-e valahol nyers vas, de úgy tudom, hogy nincs. Tehát mindenféleképpen bányásznunk kell ezeket a tömörített acél elemeket, amiből itt a középső területen van, sőt alkatrészek is vannak. És reméljük, hogy egyszer majd lezuhan valami olyan űrhajó darab, amit fel tudunk hasznosítani, és kevés idegen létformát tartalmaz. Az úgy mindenféleképpen jó lesz. Nos! Az első szobánkat itt fogjuk létrehozni. Tehát ez lesz az első olyan kis zónánk, amit fel szeretnék használni. És szerintem ki is adom a parancsot. Rakok ide egy körzetet, egy raktár körzetet. Innen majd el fogunk menni, ez csak egy ilyen szituációs helyiség lesz. Tehát ezt itt lebonthatjuk. És miután ez megvan, megmondjuk, hogy cipeljük ezeket a bogyókat. Oké, 15 darab van. Ezt a 15 darabot tudjuk használni eléggé jól a játék első szakaszában. Megnézem, amíg itt a lebontást végezzük, ezt is bontjuk le. Amíg itt a lebontást végezzük, van egy kis ezüstellérünk, ami nagyon jó korai kereskedelemre, de nincs bányászunk, aki ezt ki tudná normálisan bányászni. Mennyi időbe kerül ezt lebontanunk? Hát nem kevésbe. De mindegy, itt van a bogyónk. A bogyónak a tartósága, ez gyakorlatilag 14 nap múlva megromlik, az nagyon-nagyon jó. Nagyon tartós a bogyó. És rájönünk egy picikét elhúzni azt, hogy hűtőt készítsünk neki. Homokkőfal védi az ősi veszélyt, amit szeretnék nem én kibontani, hanem majd az ellenfél, vagy én kibontom. Hopp, van itt egy kis jáde. Hanem az ellenfél bontsa ki, van itt egy kis aranytalér. Eléggé gazdag a terület nyersanyagokba, ami nem olyan rossz. Megint egy kis alkatrész, megint egy kis fém. Itt lehetnek kincsek, és azt mindenféleképpen szeretném kibontani, amilyen korán csak tudom. Ez eléggé fontos lesz. 1, 2, fegyverre van szükségem. Fegyverre és védelemre, ahhoz meg fára van szükségem. Tehát a következő dolog a parancsoknál az, hogy megnézni, hogy a favágás az gyakorlatilag ott 2 fát foglal magába, ide fent többet, és itt pedig még többet. Jó. Tehát a favágást itt fogjuk folytatni a térképnek a közepén. Csak itt meg szeretném nézni azt, hogy mennyi alapanyagot kapunk. Állandó nyár van, az fantasztikus, kint 16 fok, emelkedik a hőmérséklet.
Az egész Sandy nagy mennyiség, 94 homokkőfalat kaptam. Acélfal, ezt mindenféleképpen le fogom bontani. Tehát itt a lebontásnál választom ezt. Ez pedig itt egy palapadlólap, amit tudok hasznosítani, ez pedig egy acél urna. Ezt is lebontom. Acél oszlop, ezt is lebontom. Ezt is lebontom. És ezt is lebontom. Elegendő acél áll majd a rendelkezésemre, hogy ezt itt tudjam hasznosítani. És a bútoroknál megnézem, hogy tudok-e esetleg homokkő ágyat, tudok. Nagyszerű. 45 darab homokkő kell, azt abból fel tudom építeni. Itt van egy mészkő ajtó, amit tudok használni. Egy ajtó, esetleg még egy ajtó, amit létre tudok hozni. 11 óra van! Azt mondja, karakter, építészet 1-es! Megszereztük a kellő mennyiségű tapasztalati pontot, hogy most már jóval tapasztaltabb építészként, idézőjelbe zárva, tudjunk neki menni így a történéseknek. Oké, az ott megvan. Gyorsan felhegesztjük, és kíváncsi vagyok, hogy milyen állapotú lesz. Eléggé lassan megy, még 3-as sebességgel is ez a történet. Szükségesség, hamarosan kajálnunk kell, és megnézem, hogy 15 darab bogyó mennyit ad. 15 darab bogyó. Mennyire kell koncentrálnunk arra, hogy a földművelést is előtérbe helyezzük. Másik dolog. Termelés. Munkahely. Tudom, hogy tető, nincsen tető alatt. Tudunk-e íjat készíteni? Megrendelés I. Részletek. Azt mondja, hogy kézművesi 2. Oké. Okay. Ez nagyon jó lesz. 30 darab fára van szükségünk. Valószínűleg borzalmas minőségű lesz. Kettes a kézművesség. Bevállalom. Illetve egy kis meditációval próbálj feldolgozni a történteket. Úgyhogy meg is pörgetem az időt. Az élvezeti érték az most így elkezd felfele ugrani, de rendesen. És jó lenne nem a szabad ég alatt tölteni a ma estét, bár valószínűleg ott fogom, hogy így jobban belegondolok. De legalább ágyam az lesz. Remélem, hogy lesz. Remélem nem fog kudarcot vallani. Wow! Tengeri malac! Hatalmas tengeri malac! Ilyen fél embert. Normál ágy! Hibátlan. Építmények. Nem fából, homokkőből. 5, 10, 15, 20. Ide szeretnék egy szobát. Egy szobát. És akkor ezt megpróbálom majd normálisan rendbe rakni. Oké, megettük mind a 15-öt. És aránylag jó, jó végeredményt kaptunk. Gyorsan építkezünk. Ide jó lesz még egy bejárat. Még egy bejáratot létrehozni. A homokkővel annyi a probléma, hogy eléggé lassú az építés. Illetve sok alapanyag kell, valamint ez az, amit láthattok, srácok, lányok, hogy így nem sikerül felépíteni valamit. De most ez a legfontosabb, hogy a szobánkat létrehozzuk. Amíg majd alvás lesz, a betakarításnál... Igen, itt egy kisebb foltot be fogok takarítani. Ohohohoho, nem a kivágás. Betakarítás. Foltokba tervezem haladni a területen. Foltokba tervezek. És remélem, hogy amint a pihenés maximumra ér, asztal nélkül evett, hidegben aludt, mert 10 fok van kint. Április. Oké, nem túl szép a környezet, ezen tudunk javítani. De szerencsére örül. Nagy kényelme van, új kolónia optimizmus, és az extremely low expectation, ami minket előre lendít. Oké, kiadom a feladatot, hogy az agavét dolgozzuk fel, utána folytatjuk a szobánknak a kialakítását. Ételmérgezést kapott, veszélyes ételt evett, fantasztikus. Akkor megyünk a málnabokorra, illetve a másik málnabokorra. Ez most nem túlságosan jó, erős összeomlás veszélye van, ami szintén eléggé problémás. 8. Oké, az agavét akkor meg kell sütni. Milyen tulajdonos a sivatagi növény? Szára és virága is ehető. Az a méret az maximum fényként tulajdonság, begyűjt korlátsz, igen. Ez eléggé kellemetlen, hogy egyből egy ételmérgezéssel kezdjük, úgyhogy itt visszavonom az agavéknak a betakarítását, és keresek még néhány növényt, amit esetleg, ezeket a bokrokat, oké, mindegyiket be tudom takarítani. Azt is. Jó,
Valószínűleg eléggé sok hányáson fogok keresztül menni. Így Walterra. Oké, cipeljük. Lássuk az egészség. Ételmérgezés kezdeti. Nem. Szükségünk van még élelmiszerre. Mert hogyha ágynak esünk, akkor ez egy eléggé kellemetlen lesz. Mind a négyet, ötöt. Szedjük össze. A mozgásunk 46%, az evésünk 28%. Tehát eléggé problémásak vagyunk most. És amint ezt szerintem meg is esszük, ezt a hatot. És utána menjünk ezeket a bokrokat összeszedni. Gyerünk, Walter, hiszek benned. Súlyos ételmérgezése van. Evés 13. Néhány bokrot le tudunk szeregetni. Betakarítás sikertelen. Ez mondjuk nem annyira szerencsés. Karakterünk a földművelésben 1-es, de közeledünk a 2-eshez. És 2-es földműveléssel már azért biztonságosabban tudjuk leciválni a bogyót erről a bokorról. Sikertelen. Igen, gondoltam. És van összesen 13. Jó. Egészségünk. Cipeljük. Remélem azt is felveszi. Így is van. Gyerünk, Walter. Mozgásunk 22%. Tehát jó lenne kipihennünk ezt az ételmérgezést, és inkább csak a bogyókra koncentrálni, mivel a fa eléggé kevés van ezen a területen, de nincs, nem annyira vészesen van kevés, ezért nyugodtan tudunk majd tábortüzet készíteni, ami meleget ad 20 fokon odaként, mondjuk annyira nem lesz probléma a hőmérséklettel. Oké, dőjél egy picit, szusszanjunk egyet. Erős fájdalma van, nem csodálom, brutális gyomor görcse lehet szerencsétlennek. És nem mondjuk annyira kimerülve, viszont előrefele lendülhetünk. Szükségletünk. Az éhségünk brutálisan zuhan lefele. Brutálisan. Kültérben aludt, hidegben aludt, 16 fok. Oké. Ezt a külteret mindenféleképpen mentesítenünk kell. Mesztelenség nyerset evett, ugye ez is hozzájárul. Úgyhogy lehet, hogy fát kellene vágni. Következő feladatként. Igen, egy hányással kezdjük a reggelt. Illetve gondolkozunk, hogy hogy a francba kerülhettünk egy ilyen brutálisan pocsék szituációba. Maradt még itt egy kis bogyónk, azt szeretnénk elfogyasztani. És utána a fáknak neki kellene esnünk a lehető leggyorsabban. Szerintem mind a 13-at be fogjuk tolni az arcba. Így van. És megnézem, hogy hogy állunk szükséglettel. Egészségünk elmúlt. Ennek viszont örülök, hogy nem ilyen 6 napon keresztül tartó ételmérgezésünk van. Viszont a favágás az akkor is indokolt. Úgyhogy neki megyünk gyorsan a fának. Azért kell a favágás, hölgyeim és uraim, mert egy, nem biztos, hogy fixen kiszedjük a megfelelő fákat. Azért kell, hogy fegyvert készítsünk belőle, és mondjuk ezt a leguánt, vagy akár egy patkányt, vagy egy tengeri malacot le tudjunk vadászni. Bőrre van szükségünk, hogy ruhát készítsen belőle. Oké, az a fa megvan. Azt mondja, hogy hőmérséklet, tábortűz, 20 fa kell hozzá, hogy meg tudjam sütni a következő élelmiszeremet. Azt mondja, hogy betakarítás. Sült agavét szerintem tudok készíteni. Úgyhogy ide jövünk, és menjünk az agave irányába. Mert itt a szükségleteinkből ma ennem kell megint. Az gyors volt, fiam! 6 darabot szedtünk össze. És földművelésem, földművelés 2-es szintű lett. Ezeket szedjük le. Még nem indokolt, hogy együnk valamit. Asztal nélkül, igen, kültér, igen, ocsmány környezet, mesztelenség, jó. Ezek közül szerintem egy-kettő rész alatt simán le tudjuk redukálni a veszélyforrásokat. Rengeteg agavét sikerült összeszednünk, aminek határozottan örülök. Oké, cipeljük. Jó, több mint 40. Ez nagyon-nagyon jó. Hőmérséklet, tábortűz. Ide rakunk egy tábortüzet, ez lesz a következő feladat. Nagyon jó. És itt a tábortűz segítségével egyszerű ételt készítek. És ezt az egyszerű ételt zöldségekből, agavéből meg tudom csinálni, és 2 darabot készítek.
és ezt veszem előtérbe. És itt pedig egyszerűen csak ledobjuk a földre. Egyelőre csak ledobjuk a földre. Így van. Ez lesz a nagyon-nagyon fontos. Meg is esszük, szintén asztal nélkül. Ételmérgezést kapott Cochlear szakács. Hát ezzel szembe kell néznünk, srácok, lányok. Ugye a második ételmérgezésünk kell, kettes. Úgyhogy, mivel a tábortűz ég, 1,9 napon keresztül van még egy élelmünk, és tudunk még egyet készíteni. Erős összeomlás veszély. Hát ne haragudj, Walter, de egyelőre ennyit tudtam kihozni. Egy kisebb szobával lehet, hogy határozottabban jobbak lennénk. Viszont nem baj, hogyha fejlődsz. Egyáltalán nem probléma, hogyha fejlődsz. El is zártuk most már az utat. Így az alapanyagjaink elől. Építés sikertelen. Hát ez sajnos így lesz. Egy darabig még. A homokkőfal 420 élettel rendelkezik, míg a mészkőfal 465-tel. Ettől vannak erősebb kőzetek, de egyelőre ennyi áll rendelkezésünkre. Azt hiszem, hogy még valamilyen pala is van. Acélfal van még, ez egy zseniális hely. Nagyon sok acélt tudok itt összeszedni. Palafal, 390. Ez szintén homokkő. És egyelőre ennyi. Még egy darabot szeretnék, hogy sőt, nem is egyet, hanem kettőt. Mert hogyha itt saját magad áldozata leszel, Walter... Így van, erős összeomlás veszély. Súlyos ételmérgezés, remélem, hogy ma már ki fogom tudni pihenni. Az erős fájdalom húz nagyon az összeomlás irányába. Úgyhogy most egy kicsikét nézegettük a tüzet. Ez a tengeri malac nagyon azt akarja, hogy ő legyen a következő vacsora. Úgyhogy információt megnyomunk, mennyi húst biztosít számunkra. És mértéke, várható élet 4 év. Azt mondja, hogy 21 teherhordó kapacitása van, nem tudom, hogy ez kiló. 17 börtön és 25 húst. A 25 húst fel tudjuk használni finométerre, amennyiben a főzési képességünk megfelelő. Egyet, kettőt elkészítünk, és nagyjából ez lesz az értékarány, ez lesz az értékhatár, amit... Úgy van, főzünk egyet, majd okádunk. És jó lenne a hányásból eltakarítani azt a kaját. Ez eléggé gusztustalanul nézott ki. Erős összeomlás veszély, és brutálisan lassan dolgozunk. Szimplán azért, hölgyeim és uraim, mert a cselekvő képességünk is 51-es. Mozgásunk meg még hosszabb. Úgyhogy gyorsan megpróbálom felhúzni itt ezt a falat. 28 fok van odabent. Úgyhogy... ezt itt elfoglaljuk. És nyitva tartjuk ezt az ajtót. Oh, oda már felhúztunk egyet, hamarosan le tudjuk fedni. 15 óra van, megesszük a következő kaját. Muszáj, hiszen az éjségünk az brutálisan húzódik le, és gyógyuló az ételmérgezésünk, ami viszont már nagyon-nagyon jó. Oké, ott felhúzunk még egyet, illetve itt van még egy blokk, és akár le is tudjuk padlózni, de nem ez lesz a következő feladatunk, hanem másra fogunk koncentrálni. Szükségünk lesz még egy kis fára. Vas az már van, és így van. És lefedjük az egész szobát, és Walter most már eddig rendelkezett. Szobával. Úgyhogy azt... Ne. Nem. Oda nem azt kérem, hanem oda egy... fám nincs elég. A homokkője ajtó meg nagyon-nagyon lassan fog nyílni, de nem baj, megkockáztatom. És 70 munkát igényel. Oké, szükségletünk hogy áll? Pihenésünk az egyre magasabb. És remélem, hogy holnap már normálisan tudunk dolgozni. 14 óránk van még. Nem, Walter. Vegye csak előre az építést. És szeretném, hogy befejezd így a mai nap folyamán. Majd azt követően ledőlsz te is aludni. 4, 3, 2, 1. Oké. Beltér. Kész. Nyitva hagyom az ajtót annak érdekében, hogy ne legyen brutálisan meleg. És szerintem így is brutálisan meleg van. Mesztelenség melege van, mínusz 4. Szörnyű hálószoba, mínusz 4. Hőségben aludt, mínusz 4. Asztal nélkül levet. 3. Tehát mindenféleképpen ezt innen ki kell pakolnom majd a külterületbe, és maximum valami sokkal-sokkal szolidabb hőforrás lepakolni ide, vagy pedig ezt is nyitva tartani. Oké, következő lépcsőfok. Ennek a kettő, ennek a kaktusznak, illetve a fának a leszerése, összeszerése, azt még ott megesszük, nagyszerű. Kajánk az nincs. Úgyhogy ezt a kaktuszt elkezdjük kivágni.
eléggé gyorsan sikerült, illetve ezt a fát is. 10 darab fát kaptunk a kaktuszból, ami abszolút jó. Kaktuszhoz képest. És 18. Cipeljük a fát. Most cipeljük ezt a fát, és így mind a kettőt elviszi. Megfelelő. Fantasztikus. 40-re van szükségünk, tehát a fa az még mindig kevés. És itt van egy kis bogyó. És ezt itt esetleg, igen. Mondjuk ezt az ötöt. Walter, kérlek. Ezeket. Gyorsan szedd össze. És ketyeg az óra. Ketyeg, ketyeg, ketyeg az óra. Nem tudjuk, hogy mikor fognak jönni, hányan fognak jönni, és mi lesz az első olyan esemény, ami megpróbálja Walternek az akarat erejét teljes mértékben megtörni. Cipeljük. Majdnem. Nincs engedélyezett üres hely. Oké, hát ezen tudunk változtatni. Főleg akkor, hogyha fát egymásba pakoljuk. Körzet, raktárterület, megemeljük, és a bogyót is elvisszük. 18 darab bogyó. Ezt ki kell egészíteni mindenféleképpen. Ezt lebontjuk ezt a tábortüzet, és azt mondom, hogy akkor odakint csinálok egy tábortüzet. Igen, itt. Tehát a következő ez lesz. Nagyszerű. És itt a tábortűznél szintén ugyanezt, egyszerű ételt kérek, 2 darabot. És mielőtt még bármit csinálnánk, gyorsan megsütök néhány kaját. Még nem vagyok túlságosan közel hozzá, de jó az, hogyha van raktáron egy kis élelmiszer. Végrehajtva a feladat. Menjünk tovább vissza a parancsoknál a favágáshoz. Ott az a kaktusz vágható állapotban van, és itt is van néhány, 4 darab. Egy íra van szükségem. Társaságban pihen. Walter. Remek társaságod van. Egyszerűen pazar. Nem is emlékszem, hogy mikor volt legközelebb, legutóbb ennyire jó társaságod, nem? Hát de, így van. Oké, egy kis fém gyűjtögetés, ami most annyira nem lesz fontos. A kaktusznak a kivágása sokkal-sokkal fontosabb lesz. Egyszer. Nem. Kétszer, háromszor. Kivágjuk azt a kaktuszt, és remélem, hogy lesz elegendő alapanyagom, hogy el tudom kezdeni az ének a készítését. Oké. Vágjuk a fát. 24 darab már van. 12. Plusz még van 11. Oké, megleszünk. És elkezdünk majd nyúlra vadászni, amennyiben a gyümölcsök így elfogynak. Itt is van egy kis ezüstellér, de mi ezt az 1500-at kiszedjük. Úgyhogy az a fém, amit össze fogunk szedni, az mindenféleképpen bányászat nélkül fog megtörténni. Az alkatrészek lehetnek problémások. Shift, jobb gomb, cipelés. Ez fontos legyen. Megállunk. Cipelés. Így van. Oké. Nagyszerű. Rendelés, íjkészítés. Így van. Megesszük azt az egy kaját, szintén állva. Nem. Ezt kellene készítenünk. És lássuk, hogy mennyi idő. Gyorsan megvan, fantasztikus. Az első fegyver, amivel rendelkezünk ebbe a szériába. Ezt félbehajtuk, de remélem, hogy be is fogjuk fejezni. Elkészültünk. Egy silány minőségű íj. Tűzkész áll, igen. Pontosság, közvetlen közelre, messzire 22%. Nem a legjobb, sőt messze van a legjobbtól. Használjuk ezt az íjat, de legalább van fegyverünk. A másik dolog, amire szükségünk van, az védelem. Biztonság. Barricade. Igen, ez megvéd minket a közelgő támadásoktól. Barricades are ugly, but provides better cover than other low objects. Oké, okay. Barikádot rakhatunk le mindenféleképpen, és 45 fába kerülnek a sújtócsapdák. Ez mondjuk egészen jól hangzik. Egészen jól hangzik. Építésünk 3-as szintű, ami szintén nagyon-nagyon jól hangzik. Oké, okay, itt készítünk még élelmiszert. 2 darabot tudunk, tehát ezt előtérbe helyezzük. Ott van egy javítás, ott van egy mészkő ajtójavítás. Főzünk. És utána bútoroknál asztalt fogunk készíteni. Kicsi asztalt. Egyenlőre ide. Egy zsámolja. Ennyi. Sőt,
zsámolyt lerakom ide. Az asztalt pedig lerakom ide. Így. Ez az a következő fából készülök elkészíteni, és folytatnom kell a favágást. Annak érdekében, hogy ez működjön. 25 és 28. Á, több kérdésem is van, hogy gyakorlatilag az asztal mennyivel nagyobb, mint maga az a szék. Parancsok, favágás. Ott még van, ott is van, amit ki tudok vágni. És itt is. Nagyszerű. Szintén állva eszünk, felépítettük a zsámolyt, és ne azt csináljuk, hanem menjünk és vágjunk fát. Ezt a sárkányfát ki kell szednünk. Plusz még fára van szükségünk annak érdekében, hogy azt a tábor tüzet tápláljuk. Nem, Walter. Nem. Azt a következő sárkányfát is kivágjuk, aztán ezt a kaktuszt is kivágjuk, ezt a fát és ezt is. Szükségleteink egészen pazarok, most már elérjük gyakorlatilag az összeomlás határa fölötti értéket. Melegen van, ugye nincsen semmilyen szigetelés. Ez egy nagyon-nagyon fontos pont, hogy az is probléma lehet, hogy teljesen mesztelenül vagyunk. És a mesztelen brutalitásnak ez az egyik legnagyobb problémája. Az egyik. Meditálunk. Hasonlóképpen. Az élvezetünk egy kicsit javítjuk ezáltal. És szükségünk lesz majd szórakozásra is, és mivel nem akarok most csak táblát készíteni, ezért lerakok ide egy ilyen patkódobáló játékot, most már van asztalunk, most már csak kajára van szükségünk a továbbiakban. Merre megyünk? Kivágjuk azt a következő kaktuszt. Nagyon helyes, tetszik az ambíció. Betakarítjuk. Ezek, át annyit szerintem nem kell. Inkább az a bogyó. És ez a négy agave. Ez lesz a következő feladat. És megyünk is végezni a feladatot. Nagyszerű. 5, 9, az úgy teljesen jó. Sikertelen a betakarítás. Sikertelen a betakarítás. 9, megesszük a kaját, ami nálunk van. Oké, cipeljük. Á, nem tudjuk a két fajtát. De a bogyót elhoztuk. Oké, van 30 bogyó. 14 napig. És körzetek. Fedett körzet. Ezt így fedett körzetén nyilvánítom. És egy újabb fantasztikus nap. Egy újabb sikeres nap. És lebontjuk ezt a tábortüzet, mert erre már nincsen szükségünk. Úgy néz ki, hogy stabilizálódunk, srácok, lányok. És amit szeretnék csinálni itt a védelemmel kapcsolatban, ide szerintem fémből egy sújtócsapdát. Acél sújtócsapda oda. És egy acél sújtócsapda ide. Ezt a kettőt. Oh! Oké. Okay. Nem tartjuk nyitva. Ezt sem tartjuk nyitva. A rohadék. Raktár terület. Megette a kajámat. Semmi. És ételek. És előnyben részesített prioritás. Meg fogsz halni, haver! Remélem tisztában vagy vele. Bár nem bele fogom kezdeni a küzdelmet, mert a lövészetem kettes, de amúgy tehetséges vagyok. Ami nagyon-nagyon jó. Azt ott lebontottam. Fantasztikus, semmit nem kaptam belőle. És egy újabb fa, amit Walter kivág. Hogyha már itt vagy, barátom, akkor akár még a többit is levághatnád. Pontosan. Szinte fullosan. Szükség lesz a fára. Mindenféleképpen szükség lesz a fára, srácok, lányok. Mert az asztalt is el kell készítenünk. Termelésnél. Egyszerű laborasztalt. Mi az, ami még rendelkezésünkre áll? Azt mondja, hogy energia. Szélerőművet tudunk, ahhoz kettő darab alkatrész kell, ahhoz viszont bányásznunk kell. Mindenféleképpen. Fatüzelésű hőerőmű. Bányásznunk kell, de itt kisebb az esély annak, hogy kevesebb energiát vesztünk, vagy kevesebb energiát kapunk, de folyamatosan emészti fel a fát. Tehát szélerőmű mindenféleképpen kell majd. Mindenféleképpen. Oké, azt a kettőt még kiszedjük. Eléggé sok fát sikerült összeszednünk. 68-at, plusz még ez a három darab. Aha.
Jól van. Nem mondom, hogy a leglogikusabb lépés volt, Walter. Cipeljük. Hát jó. Azért meg majd visszajövünk. Oké. Biztos, hogy nem. Töltsd fel a tábortüzet. Úgy. Erős összeomlás veszi. Fantasztikus. X darabig. Nem kell 10 darab. Nem kell. Ezt szépen levisszük kettesre. És csináld meg a kaját. Oké. És végre asztalon ehetünk. Fantasztikus. Szükség. Nagyon csúnya környezet, pessimista, mesztelenség, melege van, szörnyű hálószoba és asztal nélkül evet. Az asztal nélkül evet, az már csak 6 óráig fog fennmaradni. Úgyhogy szerintem a bogyót azt szerintem hagyjuk abba. Itt van egy patkány. Patkányról mit kell tudni, srácok lány? A patkány dob nekünk bőrmennyisége 13-at és 18 húst. Úgyhogy Walter, itt az idő ide jönni ehhez a patkányhoz. És homlokon lőnöd egy nyilvesszővel. Áz igen, fiam. Tüzeljünk a patkányra. Hű! Ez hosszú lesz, gyerekek. Na! 60%. Ott van! Eltaláltuk! Fájdalmai vannak a patkánynak. Szerintem menj utána, Walter. Na! Találd el! Áz igen. Esküdni mertem volna, hogy ezt találni fog. Mint mondtam, nem biztos, hogy Walter lesz a lövészem. Ó, lövészet 3-as. Úgy van, még egyszer. Erről van szó. Azt mondja, hogy... Mentsd meg őt. Közel harcban, ami meg nem hal. Erről van szó. Oké. Szükségünk van egy olyan fedett helyiségben lepakolt helyre, amit mészárszéknek hívnak. Úgyhogy ez legyen elérhető. És itt pedig az állatok szétbontása lesz a feladat. És a körzetet le fogom csökkenteni a lehető legkisebbre. És azt mondom itt, hogy örökké. Szükségem lesz egy zónára, ami szemétdomb lesz egyszer itt, és szemétdomb lesz egyszer itt. Ez a szemétdomb a tetemeket ne tároljon, csak darabokat, és ez a szemétdomb pedig darabokat ne tároljon, csak tetemeket. És ezt a patkányt cipeljük először. Sőt, amúgy szét is bonthattuk volna, lehetett volna az. Így van. Az első bőrdarabok, srácok, lányok, amik elérhetőek. Amit fel tudunk használni. A másikat nem tudtuk még megcsinálni, mert nincs elég fémünk. De hogyha jól láttam, kevés az étel. Egy darab kajánk van. Kíváncsi vagyok, hogy mennyit sikerül ebből a patkányból összehoznunk. 5 darab bőr, az nagyon sovány. Bár a főzésünk eléggé problémás. És 9 darab hús. És a húst használjuk fel. Helyes. Nagyon-nagyon helyes, Walter. Szeretem, hogy ilyen okos a karakter. Szeretem, hogy ilyen megfontolt. És nincs amúgy tényleg semmi. Ott van egyetlen egy kajánk. Nálunk nincsen semmi. 3,9 nap múlva megromlik. Ez elég jó időintervallum egy ilyen kajának. Acélfa. Oké. Lebontás. Mindent bontsunk le. Plusz itt van még agave, ami 24 nap múlva fog megromlani, de mivel fedetlenül van kint, sőt, a bogyókat is be kellene vinnünk, ami azt jelenti, hogy rakunk le még egy raktárépület az agavénak és a bogyónak. Azt mondja, semmi, viszont itt nyers ételeknél, zöldségeknél az agave és a bogyók legyenek bepipálva. És előnyben részesített. Így biztosan ez fogja előtérbe hozni, Walter. Kis fát szedtünk össze, elég jó mennyiségű fánk van szerencsére.
Oké. Okay. Oh, egyből a lebontás. És pihenünk. Szerintem ezt még bontsuk le. Meg ezt, meg ezt, meg ezt. Kicsit megtoljuk a napot. És ezt. Cipeljük el. 42 darab acél. Majdnem. De, ne, meg lett. 45 darab kell. Azért is választottam acél sújtócsapdát, hölgyeim és uraim, mert sokkal nagyobb sebzést mér. Ha fából készítem a sújtócsapdát, nem fog akkor a sérülést okozni, így a következő egyén, akit esetleg sikerül elfognom, őt nagyobb eséllyel tudom a kolóniához hozzákapcsolni. Viszont, hogy mi lesz a történet következő pontja, az már a következő epizódban fog kiderülni. Hölgyeim és uraim, Rimworld Royalty, messze nem brutalitás, a király nevében szériának, ez volt az első epizódja. Kíváncsi vagyok, hogy Walter, illetve a kolóniája meddig jut el, kik lesznek azok, akik a későbbiekben fel tudják építeni ezt a kolóniát, mire az uralkodó oly büszke lehet, vagy éppen haragjával megpróbál lesújtani rá, mert elégedetlen. Hölgyeim és uraim, köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, én Uno voltam, és mint mindig, találkozunk legközelebb. Szávasz!